Munkaerő tartalék képzés és támogatási rendszer szempontjából is jól áll Miskolc, ami az idei települő cégeknek nagy előnyt jelent, fogalmazott Miskolc polgármestere a foglalkoztatási paktum mai rendezvényén. Az eseményre olyan vállalkozások kaptak meghívást, amelyek az elmúlt időszakban Miskolcot választották. A kerekasztal beszélgetésen a résztvevők azt járták körbe, hogy ezek a cégek miért döntöttek a város mellett, és milyen adottságok befolyásolták őket a döntésben. Miskolcon valósítja meg első Kínán kívüli zöldmezős beruházását a Chervon Auto több mint 17 milliárd forintból. A gyártóüzem alapkövét tavaly novemberben tették le a mechatronikai ipari parkban. A 26 ezer négyzetméteres gyárban elektromos járművek alkatrészeit és moduljait érintő öntészeti és megmunkálási részleg és egy magas polcos, teljesen automatizált raktár kap helyet. A beruházás csaknem 140 új munkahelyet teremt. A tervek szerint a sorozatgyártás a harmadik negyedévben kezdődhet meg. Először is a városnak és a megyének a fémfeldolgozóiparral kapcsolatos történelme mindenképpen figyelemre méltó. Fontos szempont volt a Miskolci Egyetem is, ahol szintén nagyon komoly fémtani, fémmegmunkálási lehetőségek vannak, és természetesen az sem utolsó szempont, hogy a megfelelően képzett szakemberek utánpótlása is biztosította a kampusz által. Ki kell emelnem a város, a Miskolc Holding hozzáállását, mindenben támogattak bennünket. És végül, de nem utolsó sorban, Miskolcnak tökéletes az elhelyezkedése, például Románia vagy Szlovákia is könnyen megközelíthető, fogalmazott a cég stratégiai projektekért és üzletfejlesztésért felelős vezetője. Február elején tették le annak a logisztikai inkubátornak az alapkövét, amelyet a Sanga cégcsoport épít több mint 10 milliárd forintból a déli technológiai parkban. A társaság olyan zöldmezős ipari területeket alakít ki, amiket termelő és szolgáltató vállalatoknak ad bérbe. Először egy 6000 négyzetméteres csarnokot építenek. Úgy gondolom, hogy a Miskolcon nagyon jó a munkaerőállomány, hogy a itteni humán erőforgás, a szakképzett munkaerő megfelelő mennyiségben és minőségben áll rendelkezésre. Ugye van az egyetem, az egyetemi képzés, ami ugye a hosszú távon tudja biztosítani azoknak az ide települő cégeknek a munkaerőt, akik ugye Miskolcot választják. A gazdaságfejlesztési és a befektetés ösztönzési feladatokkal a Miskolc Holding ZRT-n belül egy külön igazgatóság foglalkozik. Ezen felül a foglalkoztatási paktum is azt a célt szolgálja, hogy a munkaerő keresleti és kínálati oldalát össze tudják kapcsolni. Ami a nagy erényünk, én azt gondolom, az az, hogy a Miskolc Holding gazdaságfejlesztési igazgatóság egy olyan egycsatornás támogatási rendszert alakított ki, amely az ide lepő cégeknek gyakorlatilag az ötlet megszületésétől kezdve a gyártás elkezdéséig, sőt még azon túl is tudja nyújtani ezt a támogatást, ami jelenti az engedélyeztetéstől kezdve a jogi procedúrák lebonyolításán túl az egyeztetések szervezését, ami egy nagyon nagy előny egy ide települő cég számára. Veres Pál arról is beszélt, hogy 3 évvel ezelőtt megfogalmaztak egy gazdaságfejlesztési elképzelést, ami szerinte úgy lehet még sikeresebb és hatékonyabb, ha az ide települő cégek véleményét is meghallgatják. A polgármester hozzátette, még körülbelül 10-15 hektár terület áll üresen az ipari parkban, amiket tudnának fejleszteni.